Dicsérjük téged, Úr Jézus Krisztus, hogy mind halálig teljesítetted atyád akaratát, és mindent elvégeztél a mi üdvösségünkre. Szüntelenül emlékeztes minket keresztedre és tövis koronára, hogy mindörökké áldjunk téged hűségedért, itt szeretetért. Keresztül gyülekezet testvéreim az Úrban, az egész kereszténységgel valljuk, hogy Jézus Krisztus értünk szenvedett és halt meg. Hogy mit jelentett a valóságban, hogy mit kellett szenvednie, azt akkor értjük meg, ha elolvassuk, mit írnak róla azok, akik a Jézus szenvedésének szent és fültanúiból hallották. Hallgassuk meg tehát Jézus szenvedés történetét, hogy megteljesítünk bűnbánattal és mélységes hálával Jézus végtelen szeretetéért. Szomorúan lelkemünk alá, maradjatok és bírjatok vele. Tovább mennék kissé, arcaló és ízmáló. Adjál, ha lehetséges, távolodni kell tőlem ez a pohár. Mindazonáltal ne úgy legyen, ahogyan én akarok, hanem ahogyan te akarok. Ezután oda ment a tanítványok és hallva találsz őket. Így szólt Péter. Ennyire nem tudtatok, hogy órásan jöttünk vele, vigasztatok és imádkozzatok, hogy kísértésben essetek. Mert a lélek kész, de a test erőtlen. Másodszor is elment, és így imádkozott. Atyám, ha nem távolodsz el tőlem ez a pohár, hanem ki kell tudnom, legyen meg a te akarat. És akkor visszament, ismét arról alá.
Akit megcsúfolod, ő van. Őt fogjátok el. És azonnal oda meg Jézushoz, és elmondja. Üdvözlétesek! És megcsúfolod. Jézustól. Júdás. Csúkkal állod az ember miatt. Akkor oda menve, és elfogadtál. Péter pedig irányított a karját, lesültött a főpap szolgájára, és leválasztott a részt. Ekkor így szólt hozzá Jézus. Tedd itt a kardot a kezére, mert a kardot a szolgálattal van el. Akkor a tanítványok mind elvettek őt, és elvettek. Péter követte őt távolról, egészen a főpap udvaráig, és bement, ott ült a szolgákkal, hogy lássa, mi fog történni. Főpap és az egész tanács megpróbálták Jézus ellen hamis tanúvallomást keresni, hogy halálra hirdessék őt, de nem találtak egyetlen tanút sem. Akkor a főpap így szólt hozzá. Megeskedted az élő Istenre, hogy mondd meg nekünk, ha te vagy a Krisztus, az Isten. Így szólt hozzá Jézus. Te mondod. Viszont mondom neked, mostantól fogva meglátták az emberfiát ülni Isten hatalmának jobbján, és eljönni az én feltűnni. Ekkor a főpap megszabadta az áját, és Isten árulta, mi szükségük van több tanulni? Íme, most hallottál az Isten áldását. Mi az védelmesek? Ők így feleltek. Miért jók halál?
mondta, nem tudom, mit beszélni. Kiment a kapuba, de meglátta őt egy másik szolgálóján, és ezt mondta az ottevőknek. Ez is a Názáret Jézussal volt. Péter kicsit tagadta és megesküdött, nem ismerem azt az embert. Kis idő múlva oda mentek az ott állóráról, és ezt mondták Péternek. Bizony, közöttük valóban te, mert a beszédet is elárult. Akkor elkezdett átfordulni esküdni, nem ismerem azt az embert. És azonnal megfordult a kapas, megfordult az Úr, és ráfordult Péterre. És így kiment, és keservesen sírt. Amikor tehát összegyűlnek, ezt mondanak Pillátus. Mit akarnak? Melyiket bocsássanak szabadon nektek? Barabást vagy Jézus? Azok pedig így kiáltottak. Barabást! Pillátus megkérdezte őt. Mit tegyek akkor Jézusnak? Így szóltak mind. Veszélyesek! A helyzetben megkérdezte, de mi rosszat tett? Azok még jobban kiáltottak, veszíts meg! Pillátus akkor vitatkozott. Megmondta a kezét a sokaság szeme látára, és így volt. Áldott vagyok ebben a Jézusát. Ám világság! És az egész így felel. Vége rajtunk, és gyermekünk. Több isből hosszú mondat a fejére
nem távolodott a kezében. Térbe vonultak előtte, gúnyolták, és ezt mondták. Üdvözli, zsidó király! Azután ráfogták, fogták a lábatákat, és a fejét vették. Megközelítették őt, és vele együtt két gonosztevőt. Az egyiket jobbról, a másikat balról. Jézus pedig így imád. Atyám, bocsáss meg nekik, mert nem tudják, mit tenni. Elosztották utána, és sorsot vetettek. Az ítélet után ismerjék. A Názáret Jézus a zsidó király, akik arra jártak, csúfolták. Hasonlóképpen a főpapok és az írászok is ezt mondták, másokat megmentek, magát nem tudja megmenni. Megfekített gonosztevők egyike is igazolta őt. Ugye? Menj meg magadok és mindent is. Megszólalt a másik is ezt mondta, nem féled az Isten, hiszen te ugyanaz az ítélet alatt vagy, és mi jogosan tenni, de ő semmi rosszat. Ezt is mondta, Jézus, emlékeztél meg rólam, amikor bementették. Jézus így válaszolt neki. Bizony mondom neked, ma velem lesz a gazdaság. Amikor Jézus meglátta őt, így szóval asszony, íme az Uram. A tanítványok pedig ezt mondta, íme az Uram. És ettől az Urától magához fogadta a anyját. 6 órától kezdve sötétség lett az egész földön, 9 órát. 9 óra tájban felkiáltott Jézus, Éli, láma sabachthani. Ez azt jelenti, Én Istenem, miért hagytál el? Jézus pedig tudná, hogy mindent elvégeztetett, hogy beteljesedjék az írás, így szól. Szomjúzom.
Ekkor a körülötte álló közben egy valaki odaszólott, szivatot töltöznek ezzel, námszádat tűzzel, és inni adott neki. Amikor Jézus elfogadta az esetet, ezt mondta, elvégezte. És hangos szóval felkiáltott, Atyám, kezedbe teszem lelkemet, és lehajított a fejét, és kilehetett. Pilátus megparancsolta, hogy adják neki. József pedig a testet tiszta gyolcsba működte, és elterjedt egy új sírboltjába, amelyet a sziklába vállalt. A sír bejáratába nagykövet engedett, és elvállalt. Mások összegyűltek a bűnbakok és a farizeusok, elmentek Pilátushoz, és ezt mondták. Uram, mi emlékszünk arra, hogy ez a csaló még életében ezt mondta. 3 nap múlva feltámadt. Ezért parancsolj meg, őrizzük a sírt a harmadikra. Nehogy tanítványok elhozzák. És ezt mondják a népnek, feltámadt a halálból. Ez a család ugyanis még rosszabb lenne az elsőnél. Pilátus így válaszolt. Vad őrségetek, menjenek és őriztessék. Ahogyan tudják, azok pedig elmentek, lepecsételték a követ, és őrséget állítottak a sírra. Énekekkel, igeolvasással, vagy nagypénteki passió istentisztelet. 22 vers, amiben benne van mindaz, ami egyházunk, az evangélikus egyház öröksége. Bántai Józsa bácsi, aki elsőként érkezett a templomba, azt mondta, hogy otthon arra tanították, hogy a nagypéntek az evangélikusok legszebb. Furcsa nagypéntek ünnepkor, ilyenkor az oltár feketében van. Mégis ünnepelünk, hálát mondunk és hálát mondunk Isten szeretetére, aki értünk, értenek, egyszerűen fiát Jézus Krisztus mondta. Vagy az Úristen, hogy ez a 2012-es évi passió, ez segítsen abban, hogy a Biblia üzenete, és azok az énekek, amelyeket
elődeim írta, amelyet minden egyes során vették, átélték és megélték, ami személyes, hitbeli előmenetelünket is szolgálják. Csendesek minden imádkozunk. Jézus Krisztus Isten fia, szegény lettél értünk, és mindenben megkísértettél hozzánk hasonlóan. Megételted a kínos halált, és az Istentől való elvezettság mélységes nyomorúságát. Engedelmes voltál mind halálig, mégpedig a kereszten halálig. Isten bárány, aki hordozta a világ bűnét, irgalmat nekünk. Mi bűnös emberek kérünk téged, szent és igaz, Úr Jézus, szabadíts meg szenvedésed erejével minden bűntől, gyűlölettől és irítségtől, önzéstől és keménységtől, gőgtől és szeretetlen ítélkezéstől. Az, hogy igaz tanítványaink szerint és alázatosan kövessen téged. A bűn elleni harcban, a kísértés órájára és a végső bűnségben segíts nekünk. Gyűjts össze Isten gyermekét a kereszt alatt. Keresd meg az elveszettet, menj elébe a keresőnek. Segíts, hogy megbocsássunk egymásnak, és egyet legyünk a szeretetben. Úr Jézus Krisztus, add nekünk a te békességedet. Most pedig a mi atyánk kicsit másképpen, a koronán együttes előadásában. Szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el országod, legyen meg a te akaratod, ami a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma. Bocsáss meg a vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellen vétkezőknek, és ne vigy minket a kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert az ország, a hatalom, és a dicsőség mindörökké.
Szabadíts meg a gyaraptól, mert szívem hozzád a hatalom, és a dicsőség mindörökké. Köszönjük, hogy mindannyian fontosatunk számodra. Köszönjük az imént, olvasott az igét, mely elhangzott keresztségünkkor. Ne félj, mert megváltoztanak téged az enyémból. És segíts meg, hogy emberi erőnkkel, akaratunkkal és szándékunkkal mindent elkövessünk azért, hogy már itt a Földön a tiéd lehessünk. Helyezként ülve maradva fogadják az áldást. Áldjon meg bennünket mindenható Isten, Atya, Fiú és Szent.